Én azt mondom, hogy 1947. február 10-én megkötötték a párizsi békeszerződést, amit később Magyarország is ratifikált. Ebben tulajdonképpen arról van szó, hogy a szerződő államok elutasítják a nácizmust és a félkatonai szervezeteket. Semmilyen formában nem támogatják, semmilyen formában nem engedik meg, hogy újra elterjednek ezek a náci, rasszista eszmék. Ennek ellenére most mégis itt állunk, és mégis kordonok mögé szorítva nézzük azt, hogy náci eszméket valló emberek Magyarország egyik legszebb területén a becsületeket ünneplik. Nem tudom, milyen becsületnek lehet azt nevezni, ami arról szól, hogy más embereket kirekesztenek, hátrányosan megkülönböztetnek, és hogyha arról van szó, akár meg is ölnek. A Magyarországi Cigánypárt tagjaként én éppen az ellenkező elveket vallom, és nem tudok helyt adni semmiféle gyűlöletnek. Éppen ezért úgy gondolom, hogy nekem itt kell lennem.